Sziasztok! A mai videómban meg fogom mutatni az összes LPS-emet. Igaz, hogy nincs sok LPS-em, meg van pár, ami nagyon csúnya, de azt majd a végén fogom megmutatni. Kezdjünk bele! Első ő egy ilyen postcardos LPS, Panda Maci. Vannak ilyen szép kis ilyen virágok a fején, meg a hasán is. Ő szerintem nagyon cuki. Következő egy nyuszika, ezt még egy nagyon kedves barátnőmtől kaptam, és van rajta glitter, már elég megviselt szegény, de mindegy. A következő LPS az ő lenne, ő egy ilyen spániel LPS. Úgy ezt az LPS nagyon sokan ijesztőnek tartják, de szerintem nagyon cuki. A következő ez a nyuszi LPS. Ilyen szép krém színű. Nem vagyok benne biztos, hogy igazi-e, vagy nem, de ezt is egy nagyon kedves barátnőmmel cseréltem. A következő ez a kutyus. Azt hiszem, hogy Jack Russell Terrier, de nem tudom annyira. És akik nézik kedves Palotásadélt, azok tudják, hogy neki a neve bizony Bogyó. Szóval, ja. A következő egy majom. Őt is nagyon szeretem. Van azért itt kicsijén rajzolt rá ilyen szempillákat, de szerintem nagyon szép és jó darab. A következő még egy lehajtott fülű nyuszi. Őt még nagyon régen kaptam, egyik legrégebbi LPS-em. Ő is nagyon fontos nekem, és nagyon szeretem. Következő, ez a legfontosabb LPS, ami van a gyűjteményemben. Őt már kiskorom óta nagyon szerettem a tacsikat, és mindig egy tacsi LPS-re vágytam, amikor rájöttem, hogy vannak LPS-ek, és mindig mondtam anyukámnak is, hogy szeretnék egy tacsi LPS, szeretnék egyet, és aztán megvettük őt, és azóta is mindenhova őt viszem, meg nagyon szeretem. Következő egy cuki kis tengeri malac. Ahogy látjátok itt hátul, világosabb a színe, mint elől, és nagyon szép kék szemei vannak, és őt is nagyon szeretem. Következő LPS, az egy maci. Őt még azt hiszem a múlt évi előtti majálison vettem. Nagyon már egy ilyen megviselt, kicsijén összefirkálta a szemét lila filccel, azóta is megbántam, de ő is nagyon cuki. Meg itt lehet látni, hogy mézes a kis keze. Következő LPS, az egy boci LPS. Ez talán az egyik legtisztább LPS-em, ami van. Csak nem tudom, hogy lehet-e látni, csak itt van egy nagyon pici ilyen halvány folt, de ez nagyon fontos nekem ez az LPS, mert ugye a tesómtól kaptam, és nagyon szerettem őt is. A következő is egy nagyon fontos LPS. Elfelejtettem, hogy mi a neve ennek a fajtának, de ilyen cuki kis virág szeme van, és már eléggé meg van viselve, el van kopva, de attól is még nagyon szeretem, és az egyik legfontosabb LPS-em ő is. A következő, az is egy nagyon fontos, eléggé megviselt LPS lenne. Ugye itt a fülét
kicsijén összefirkáltam, meg itt is csináltam neki ilyen piercingeket. Itt kamerán nem biztos, hogy lehet látni, de hátul is eléggé koszos. De nagyon szeretem, mert ezt is kisebb koromban kaptam. A legutolsó LPS, ami még talán tiszta, az ilyen festett LPS. Őt nem mondanám tisztának, csak azért festettem be ezt az LPS, mert igazából ez kamu, ahogy lehet látni, ilyen beszorult feje van, nem bír így mozogni a feje, mint a másikoknak, de ez ilyen zöld LPS-nek festettem be. És hát, ja, nem nagyon mondanám tisztának, de, ja. Most jöhetnek a nagyon koszos és csúnya LPS-ek. Ez az első LPS, ami egyszerre kamu is, meg nagyon koszos is. Ez. Kicsijén azt mondta a fejében, hogy milyen jó lenne, hogyha befesteném ezt a kamu LPS-t. Úgyis olyan csúnya szürke színe van. Azóta is megbántam. És nem bírom sehogy sem levenni a festéket, de igazából ez kamu. Mindjárt megmutatom, hogy mitől is lehet tudni, hogy kamu. Mindjárt megmutatom. Na, mutatom is, hogy miért kamu. Ugye először, ha meglátod ezt az LPS-t, nyugodtan mondhatnád rá, hogy ja, hát ez egy igazi, de amikor rájössz, hogy a feje egy fidget spinner, akkor nem hiszem, hogy azt fogod mondani, hogy igazi. A következő egy tengeri malac, ami nagyon piszkos. Őróla is, fókuszálj már. No, őróla is nem bírtam leszedni festéket, mindenhol össze van firkálva szegény, pedig ő is egy nagyon cuki LPS. A következő 2 utolsó LPS-em, ami van, ezek is eléggé megviseltek. Ezt nem mondanám, hogy annyira koszos, de le van törve sajnos a farka, és még én ezeket az ilyen pici újmódi LPS-eket nem is kedvelem, csak kaptam azt hiszem karácsonyra, de ezeket egyáltalán nem kedvelem. A következő is egy ilyen LPS, egy patkány, vagy kisegér, de őt is befestettem, meg ugye itt valamiért így nem levágtam, hanem ilyen papírral lecsiszoltam, csiszolópapírral lecsiszoltam a kis ilyen szőrt a fején, és most ilyen nagyon csúnya lett. Na szóval ez volt az összes LPS-em. Sziasztok!